Üdvözlök mindenkit a hazai bázis YouTube csatornán, avagy Spotify-on, oda is kikerül ez a rész. Szeretnék bemutatkozni, Szabó Gergő vagyok, és már jó pár éve belecsöppentem a baseball világában, kb. Ilyen 2018-19 óta követem a bajnokságot, a Major League-et. Voltak, voltak azért kisebb-nagyobb kihagyások, de nagyjából azért így követtem az eseményeket, és ez a 2025-ös az első olyan szezon, amit teljes egészében figyelek, tanulok, mindent nézek, követem a híreket, a statisztikákat, a játékosokat, az igazolásokat, mindent, mert igazából az eddigi években igazából csak így a Yankees körül, meg a bajnokok, a World Series, a nagy playerek között néztem meg, hogy hát egy ki kicsoda, ki hogy játszik, meg ilyenek, és így igazából annyira nem követtem, igazából csak a meccseket néztem néha a Yankeesnél, amikor épp ráértem, néha meglepődtem, hogy kik ezek az új játékosok a csapatban, mert igazából nem tudtam, hogy ők hogy kerültek ide. Na igazából ennyi is a kis sztorizgatás, így az elején. Csöppenjünk is bele a podcast első részében. Ez még egy ilyen kis kezdeti fázis, van egy ilyen kis elég régi képem, ami így zúg mellettem, mint az állat. Nem tudom, hogy mennyire hallatszódik be, majd kiderül. Szóval ez ilyen kis kezdőadás még. Megcsináltam ezt a kis képet is, háttérbe mennek a kis meccsek, és kiírtam ilyen elég alapmódon, hogy ez itt a Magyar MLB Podcast, meg oda raktam a logómat. Hát egyelőre most ez van, ez így ilyen kezdetleges háttér lesz, a sejmes hangomat meg tudjátok hallgatni, úgyis az lesz a lényeg, hiszen ez egy podcast, amiben ki fogom beszélni. Hétről hétre, valószínűleg hétvégén fogom fölvenni ezeket a részeket. Azt, hogy hány percesek lesznek, azt nem tudom. Lehet, hogy lesz egy óra, de lehet, hogy nem. Lehet, ez teszem azt, hogy legyen egy fél óra, szerintem, vagy 15-20 perces lesz így az első rész, mert megnézzük, hogy mennyire tudok így belelendülni. Na, akkor kezdjünk is neki. Lement a Memorial Day hétvége a Major League-ben. Ez az első mérce. Most lehet összehasonlítani akkor a csapatokat. Egyharmada nagyjából lement. Ugye 50 meccs ment le. Szóval most kiderül minden, hogy ki hogy kezdte a szezont, eddig ugye nem nagyon lehetett erről beszélni, mert még úgyis csak az elején vagyunk. Bár most is az elején vagyunk, azért még van egy 100 meccs hátra. De most még nagyjából látszik, hogy ki hogy áll. Ez játékosok és csapat szempontjából is. Vannak meglepetések csapattéren, és vannak alulteljesítők is, és én egyből egy alulteljesítőt hoznék az American League keleti csoportjából. Baltimore Orioles 19-34-es állással zárta ezt az 50 meccset. Hát ez eléggé gyengusz. Sokkal nagyobb, szerintem ez a legnagyobb meglepetés így idén, csapatügyileg, mert igazából az is nagy meglepetés, hogy a Rockiesnak igazából nincs még 10 győzelme, de azért mégiscsak ez a Baltimore azért fő volt magasztalva a külföldi, sőt még a magyar szakértőktől is, így a baseballban, hogy a Baltimore Orioles az ott lesz. Az ott lesz és nagyot fog menni. Mindenki azt mondta, hogy playoffban 100%. Hát, hogy ez most én még talán elérhetik, még elérhetik, hát még van 100 meccs. De tehát ahhoz azért össze kell szedniük magukat. Főleg, hogy azért dobó szempontból igazából a Sugano az egyetlen játékos, akit ki lehet emelni ebből a csapatból. Az ütősorban pedig rengeteg olyan játékos van, akik alul teljesítenek, mint például Gunnar Henderson és Eddie Rutschman a catcher pozíción. Gunnar Henderson egyébként nem játszik olyan rosszul, 184
átbátja volt, 266-os ütőátlag, 7 home run, 15 RBI, 6 bázislopás, az OPS az 7,85, vagy 785, 0,785, mindegy. Ez egyébként nem egy rossz átlag így az MLB-ben, de azért mégiscsak Gunnar Hendersonról beszélünk, azért ő többet szokott hozni. Tavaly például 37 homránja volt, közel majdnem 100 RBI-t szerzett, és 281-es ütőátlaga volt, szóval az ütőátlag az annyira végülis nem ment lejjebb, de azért mégiscsak ő lehetne jobb. Eddie Rutschman pedig, fúha, hát ő épp hogy csak eléri a 200-as ütőátlagot, szóval, és az OPS se éri el a 0,7-et. 5 home run, 15 RBI. Igazából ez hozta Adley. Ő azért még neki is össze kéne szednie magát, és igazából az egész Oriolsnak össze kéne szednie magát, mert ez így nem lesz meg a playoff, hogyha ezt így folytatják. Jó. Nézzük meg még a többi csapatot, mert összeszedtem még egy-két csapatot, akiket meglepetésnek írtam. Ugye Baltimore az egy rossz meglepetés volt. A Cardinals, a St. Louis Cardinals szerintem egész jól teljesítenek ahhoz képest, hogy egyébként ez a csapat nem valószínű, hogy elérte volna a playoffot, de így azért most már szerintem jóval inkább lehet azt mondani, hogy azért a Cardinals azért az ott van. Mindjárt nézek is statisztikát az ott lévő játékosoktól, de most először megnézem, hogy állnak pontosan. 30-24-es rekordjuk van, tehát 6 meccsel vannak pozitívban. Ezzel a 7. helyet érik el a National divízióban. Giants mögött vannak igazából egy meccsel. A Giants, Padres, Dodgers 3-as is ott van, Mets, Cubs és Phillies. Ezek egyébként elég jól teljesítenek. Az a Cardinals nem valószínű, hogy bejut amúgy a playoffba. A Bravers sem fog bejutni, pedig sokan egyébként a Bravers-t azért följebb rakták, mint a Cardinals. Sőt, néhányan azért följebb rakták, mint a Giants. Sőt, talán még a Padresnél is. De szerintem az sem lesz ott, mert azért Braversben vannak gondok, azért ott Cortez se dob jól, azért az első széria Yankees ellen az mondjuk elég vadul indult. Egyből kikaptak 3 meccsen, és Cortez 3 dobásával 3 homránt ütöttek a Bronxiak, szóval azért az így megadta az alaphangot a szezonnak, és így elég gyengén indított a Bravers. Jaj. De azért a Cardinals az nagyon-nagyon le volt nyomva, hogy ők nem teljesítenek jól, és ahhoz képest mégiscsak jól teljesítettek. Ugye Brandon Donovan egyértelmű, hogy azért a Cardinals-t húzza fel, 328-as ütő átlaga van, és már lehet, hogy lehet, hogy be lesz választva egyébként a 2-es bázison, majd az All-Star meccsre. 22 RBI-t hozott, 3 home runt, nagyon jó ütő átlag. Wilson Contreras, Arenado is itt van, Scott, Mason Wynn, kis fiatalabb srác, Burleson is nagyon jól üt. Dobók, Liberatore, 273-as erája van. Graynek kicsit magasabb, meg Feddének. Mikolác sem rossz. Metz. Az a helyzet, hogy jó ez a Cardinals, de hát ki tudja, hogy meddig tart ez a széria, meddig tudják tartani ezt a szintet. Hát a Baltimore Orioleshoz visszatérve azt is megnézem, hogy ott mi a helyzet. Cedric Mullins szerintem el kellett trédelni egyébként az Oriolesnak. Hogyha jön a trédeknek az ideje, ami hamarosan eljön, szerintem az Orioles lesz az, aki
ki fogja rakni a játékosait. Azért Ryan Mountcastle-t is szerintem ki kéne már innen dobni, és eddig Mullins-t, és persze itt a kérdés, hogy ezekért lehet-e érdemileg bármiféle ajánlatot kiharcolni, vagy valami cserét, mert szerintem ezek a játékosok most sehol sem fognak kelleni. Jackson Holiday nem játszik rosszul, Ryan O'Hearn viszi a csapatot 3.40-es ütő átlaggal, és 8 homerannal, szóval ő jó. Kjerstad az első körös második pick nem annyira, 0,2 alatt van az ütő átlag. Urias elmegyeget, többiek elmegyegetnek, Westbrook sem játszik jól egyébként, Tyler O'Neillról ne is beszéljünk. Gary Sanchez csak 30-szal ütött, szerintem neki amúgy többször kéne játszania. Carlton Kowser sem ütött még sokat. Ugye van ez a Mayo srác is, de őt se játszották még. Szóval igazából az Orioles nem nagyon van játék, nyilván vannak sérülések is, de meg kirúgták az edzőt, úgy, hogy a Rockiesnál is. Hát nem tudom, hogy ez most segíteni fog el rajtuk, vagy nem. Ugye a fociban ez általában mindig ez szokott lenni, hogyha már rosszul megy a csapatnak, akkor kirúgjuk az edzőt, aztán majd jó lesz, vagy nem lesz jobb. Ez a baseballban azért annyira nem, azért ott meg kell lennie annak pár évnek egy edzőnek, hogy ki tudjon teljesedni. Ott van például Yankees edzője, Boone, ő már nagyon régóta itt van, igazából eddig egy darab World Series sikerült összehozni, pedig azért lehetett volna ezzel a csapattal többet is, de még mindig adják neki a lehetőséget, és idén milyen jól megy a Yankees, semmi probléma nincsen velük, pedig már ezzel ki lehetett volna rúgni punt, de most is ott vannak az American League második helyén a Tigers mögött. Szóval konkrétan semmi probléma. Egyébként az American League keleti csoportja amúgy az azért eléggé főborította így a papírformát azzal, hogy az Orioles meg a Red Sox ott vannak hátul, a Blue Jays meg a Tampa van feljebb, pedig egész végig őket rakták alulra. Persze azért a Red Sox meg a Blue Jays meg a Rays azért ott vannak egymáson nagyon-nagyon 27, 26, 26, 27, 27, 29, így vannak a győzelmi veszteségi pontok. Szóval igazából még nem kéne azért előre hozottan így temetni az Orioles meg a Red Soxot, mert még vissza fognak jönni, az a lényeg. A Marlins teljesít még elég rosszul, de most ahogy nézem, vissza is jöttek amúgy, most már csak 10 meccses mínuszban vannak, szóval Marlins már nem annyira rossz, mint például a Pirates. És már a Piratesről van szó, most jöttek olyan hírek, hogy Paul Skeens-t el fogja trédelni a Pirates, és én erre nem szeretnék sokat beszélni, mert nem fog. Nyilván nem fog, és nem most. Biztos, hogy nem is ebbe a szezonba, és nem is a következőbe. Legalább egy 2, 3, 4 évig szerintem még itt lesz a Piratesbe. És hogyha mind a 3 évben mondjuk ugyanilyen szar lesz a kalózoknak a gárdája, akkor azt mondom, hogy lehetséges, hogy akkor Paul elhagyja a klubot, és próbálnak érte mondjuk fiatalokat hozni. Olvastam egy nyilatkozatot, talán Paul mondta, hogy oké, hogy most ezek nem is hírek, hanem ezek csak ilyen susmus. Ez csak ilyen susmus, ami így mondanak így a hírekben, az emberek beszélnek, de igazából egy kacsa az egész, szóval ez ilyen nem lesz, nem gondolkozik váltáson, nyilván fiatal még, igazából nem is tudnák eladni, elcserélni abba az értékbe, amit ér. Majd amikor neki majd ilyen 200 milliós, meg 10 éves szerződéseket kell ajánlani, mint Juan Sotónak például, akkor majd lehet, akkor majd lehet, hogy itt váltani fog, mert a Pirates nem fogja tudni szerintem nem fogja tudni kifizetni azt, amit Skinniesnek kéne. Nem hiszem, hogy Paul Skinnies egy Pirates legenda lenne, aki lehúzna 20 évet. Szerintem egy 5 év max, és más csapatban fogjuk látni, egy Dodgersben, egy Yankeesben, egy Cubsban, egy Metsben, egy olyan csapatban, ahol megkapja a pénzét, megkapja a csapatot, és mehetnek a World Series-be.
egy Metsben az nagyon jó lenne, az tetszene nekem. Dodgers az már túl jó, hogy oda kerüljön, az kicsit overkill. Egy Yankeesben mondjuk még jól, én jól látnám így itthon Bronxban. Kéne azért a dobó ügyileg a bullpenbe segítség, mondjuk nem bullpen, hanem kezdődobó. Most, hogy Gerrit Cole kihagyja a szezont. A Gerrit Cole kihagyja a szezont, egyébként ez így teret adott Max Friednak a ragyogásához. Elképesztő, hogy milyen szezont hoz egyébként Max Fried. Így a Yankees színeiben. Egyébként azokon a meccseken, amiken ő kezd, ott konkrétan nincsen gond. Nincs gond, akkor oké. Fried kezd, akkor nézzük, mit fognak tenni most az ütőink, mert igazából sok pontot nem fogunk kapni. Szóval ez jelenleg így megy most, jelenleg így a Yankeesnél. Max Friednak van konkrétan a ligában az egyik legalacsonyabb erája. Lehet, hogy neki van a legalacsonyabb erája egyébként a kezdődobókból. 1,29-es erája van. A győzelem és veszteségben 7-0, szóval 7 győzelmet kapott, 70 inning alatt 67 strikeout, és 1 egész alatt van a VP-je, a VP értéke. Elképesztő. Az a Braves nagyot bukott vele, hogy ő egy ilyen kézjátékos lett idén. Mondjuk a Braves. Beszéljünk a Bravesről is egyébként megéri beszélni. Robert Acuna Jr. most ért vissza, és 2 meccset már lejátszott, de talán már lejátszott a harmadikat is. Ezt mindjárt megnézem. A Braves egyébként most már nem áll olyan szarul egyébként, mint ahogy kezdték a szezont. Emlékszem, nem is tudom, 9-1-be voltak. 1-1 győztek, 9-et kikaptak, vagy 10-et is kikaptak, és csak 1-1 győztek. Volt, hogy nagyon sokáig nem is győztek. Ugye ők voltak az a csapat, akik a legtovább bírták győzelem nélkül. De most már ott vannak a National League keleti csoportjában a harmadik helyen. Megelőzték a Marlins-t és a Nationals, mondjuk ez nem volt olyan nehéz dolog, ez a két csapat azért eléggé sínylődik. A Metszet és a Phillies nem fogják megelőzni, hát ez biztos, ebben biztos vagyok, ez a két csapat elképesztően nagyot megy. World Series várományos mind a két csapat, a Phillies leginkább. Hogy Juan Sotóék mit fognak csinálni a playoffban, az már egy igen jó kérdés, mert én nem látom ebbe a Metsbe azt, hogy ők World Series fognak nyerni most. És szerintem, hogy hát itt később benne van az a baj, vannak ott jó csapatok, jó játékosok, Vientos, Lindor, Soto, vannak ott jó játékosok, szóval azért lehet félni, és nem is olyan öregek. Tényleg akkor itt a Metsnél szerintem nincs gond, de én ezzel nem látom benne. Kéne még valaki, és mondjuk egy Pószkiniz jó lenne ebbe a csapatba, és akkor ott lehetne a World Series szerintem talán back-to-back, vagy akár csak egyszer, de Juan Sotónak a 15 éve alatt, amennyit kitölt belőle, mert nem biztos, hogy 15-öt végig játsza. Szerintem a gyűrűt, hogy lehet, szerintem nem fog gyűrűt nyerni egyébként a Mets. Most ezt így kijelentettem, és így a következő 10 évben így 5-ször nyernének. Lehet, hogy ezt csak azért mondom, mert azért Yankees fan vagyok, és azért a másik New Yorki csapatnak nem szurkolok annyira, és ezért mondom ezt, hogy ne nyerjenek inkább, de én egyszerűen csak nem látom benne ebbe a Metsbe azt, hogy ilyen bajnok esélyes csapatot tudnának összerakni. Na, ugye meg akartam nézni, hogy Robert Acuna Jr. visszatérésével 12 at-bat, 333-as ütőátlag, 4 hit, és 2 home run, 3 RBI. Ugye ez azért egy ilyen nagy hír. Nagy hír volt, hogy 2 meccset játszott, 2 home runt is ütött. Így jött vissza, és kicsit adott egy kis energiát a Bravesnek. Leigazolták egyébként free agentből Alex Verdugót, az ex-Yankees játékost, aki amúgy jól teljesít. Most már azért kezdik így összeszedni magukat egyébként, de ugye hiányzik még onnan az a Robert Acuna Jr. Szóval
Szóval őt azért még mindenképp meg kell várni. Ugye itt van a fiatal Rookie of the Year esélyes, Smith Shower. Őre azért érdemes figyelni, hogy így mit fog teljesíteni idén. Itt van az 1500 években született Chris Sale is egyébként, 600 évesen még nyomja, és elég jól nyomja, 3,36-os era, 63 hitet ütöttek rajta, 23 ránt engedett, 7 home runt engedett, 16-ot sétáltatott, 1,28-as whipje van, és ellene 265-ös az ütő átlag. Holmes ellen például csak 199. És itt van még Schwellenbach is egyébként, aki ugyanúgy egy jó dobónak számít. Én bírom egyébként ezt a tagot, főleg egy ilyen jó kis neve van. Azokat mindig bírom. Azért a Dodgersről is érdemes beszélni, és arról, hogy elképesztően jól játszik Freddie Freeman. 361-es az ütő átlaga. Atya úristen! Ott van még egyébként Oscar Hernández is, 303-as ütő átlaggal. Ott van Will Smith, 333-as ütő átlaggal. Ottaninak 295 lecsúszott a 300-ról. Pages, Betts, óriási, Conforto nem igazán jó jelenleg. Max Muncy sem igazán jó, tehát igazából nem is számít. Itt van még egyébként a fiatal Rushing is, mondjuk őt annyira nem játszatják. Ez a Kim gyerek Koreából, 366-os ütőátlaga van, és egy home run, és aztán pont a Yankees ellen ütött, vagy a Yankees meg nem is játszott a Dodgers ellen. Nem tudom, de ezt az egy darab home run-t én ezt láttam élőben, de már nem tudom ki ellen. Igazából ennyit így a csapatokról, szóval igazából így szerintem kibeszéltem így a csapatokat, hogy ki hogy áll. Most nézzük meg, hogy a játékosok így egymaguk. Kik a legjobbak a szezonban, ugye? Ez itt a kérdés. Az ütőátlag top 10-es hátulról haladva, 10. José Ramírez a legalulértékeltebb játékosnak szokták mondani. Ő lett a 10, ő jelenleg a 10, 313. Egyébként Trey Turner épp lecsúszott erről a top 10-ről, azért megemlítem, mert a Phillies az nagyon nagy, és ő neki van a legjobb ütőátlag a Philliesben. És azért Ramirez mindig hoz egy ilyen MVP címet, de sose fogja behúzni, mert ott egy Aaron Judge, akit még nem akarom ellőni, hányadik helyen van, de mondom, akik követik így a MLB-t, azok tudják, hogy hányadik helyen van. Úgyhogy nagyjából, hogy nem a top 10-nek a hátsó részében van. Szóval ennyit erről. Steven Kwan megelőzi épp hogy csak a csapattársát. Ő is nagyon jól üt. Itt van 8. helyen Manny Machado a Padresből. Brandon Donovan, akiről már volt szó, ő a 7. 328-as ütőátlaggal az All-Star Game-en már várományos, azért a 2-es bázison. Will Smith, aki a catcher pozíción várományos, 6. helyen van, 333-as ütőátlag. Itt van Ryan O'Hearn, abból a Baltimore Oriolesból, ami extra gyenge. Szóval tényleg ő miatt, ő itt van a top 5-ben, a leggyengébb csapat, második leggyengébből, a Rockiesből nincs itt senki. Paul Goldschmidt elég jól berobbant egyébként így a szezon elején, és azt hittem, hogy így azért kipukkad majd egy ilyen 20 meccs után, de itt van 5 meccs után még mindig, top 4, 345-ös ütő átlag. Jacob Wilson, az öreg Jacob Wilson, kis fiatal shortstop az Oakland Athletics-ből, már nem Oakland, bocsánat, az Athletics-ből, 350-es ütőátlag, ő már a dobogóra felfért. Második hely Freddie Freeman az egyes bázisról Los Angeles Dodgersből, 361, és most ugrunk egy elég nagyot, 398-as ütőátlag Aaron Judge. Ez azért elég erős, az a közel 400. Egyébként igen, Otanit nem lehetett hallani, ő a 18. helyen van egyébként még ütőátlagban, de valamiben Otani az első,
ami nem más, mint például a runok, a szerzett runokban 57. Aaron Judge második 51-jel, és van egy holt verseny harmadik hely, Pete Crow Armstrong, Kyle Schwarber és Kyle Tucker 41-jel. Pete Crow Armstrongról még egy pár szó, ez egy fiatal srác, centerfielden játszik a Chicagóban, nem Clevelandben. A Chicago Cubs játékosa, és egyébként őt idén ismertem meg, és nem tudtam, hogy ő ilyen jó egyébként. Néztem még a Tokyo Series-t, és akkor mondom, hogy oké, ez nem olyan nagy szám ez a sávó. Aztán kiderült, hogy mégiscsak nagy szám. Elképesztő. Ott van statisztikákban a csávó, és ott van mind ütőátlagban sem rossz, runokból, home runokból is tud hozni. És ott a másik meglepetés számomra Corbin Carroll is nagyon-nagyon jól játszik, aki az Arizonában játszik. Ő is itt van egyébként ezen a listán, ugye Pete Crow harmadik, Corbin Carroll pedig hatodik. Home runokban ugye top 10, hát itt jó, 11. helyen vannak, 11. helyen volt versenyben James Wood és Spencer Torkelson. Torkelson egyébként elég nagy fejlődésen ment keresztül, így az utóbbi években nem nagyon teljesített jól, de az idei évet azért jól kezdte. Most is 13 home run, az jó. Logan O'Hoppe a Los Angeles Angelsből, elég gyengén szerepel az Angels, de valamiért azért a home runokban ott vannak, mert Taylor Ward is ott van egyébként 15-tel. De közöttük még a 8. helyen ott van ugye Seiya Suzuki és Pete Crow Armstrong 14-jel. Eugenio Suarez 15 home run, mondjuk ebből 4-et egy darab meccsen szerzett, azt azért ajánlom megnézni, nem sok ilyen történt a történelemben. Következő Corbin Carroll, ugye 5. úgyis 15-tel, Carl Raleigh, a Seattle Mariners catcherje 17-tel, ő meglepett, hogy ő itt van. Kyle Schwarber már annyira nem, ő azért elég jó, 18-al, és Aaron Judge ugyanúgy második helyen 18-al, és Ohtani most átvette a első helyet a home runokkal, 19. RBI-jogban Seiya Suzukinek van a legtöbb, Rafael Deversnek, aki most designer hittert játszik. Egyébként Pete Crow Armstrong második helyen, Aaron Judge 47, Wilmer Flores 44. Legtöbb hit, Aaron Judge 80, 10-zel kevesebb, Jacob Wilson 70, Jaren Duran a Boston Red Soxből, most először van róla itt szó, ő 67, mint Paul Goldschmidtnek, őnek is 67. Brandon Donovan itt van, 66. Legtöbb W-je Bobby Witt Jr.-nak van. Egyébként triplája Jaren Durannek már 60, Corbin Carrollnak is. Legtöbb séta Rafael Devers 43, Markel Ozuna ugyanúgy 43, Juan Soto ott van 41-jel, csak megtalálta azért a sétálás módját a Juan Soto, mert idén azért nem annyira tudta így kezdésnek, de aztán csak összejött. Igazából még a stolen base-eket megnézhetjük, a legjobb futóink Luis Robert Jr. a White Sox-ból, és idén jobb lesz a White Sox, mint tavaly. És az itt a kérdés, hogy Rockies gyengébb lesz, mint a tavalyi White Sox. Bobby Witt Jr. 19, O'Neal Cruz 18, Ellie De La Cruz 17, Victor Scott 16. És még annyit meg lehet nézni, hogy a dobóknak ugye az era Max Fried-nak van a legkevesebb, akkor jól emlékeztem, 1.29-es era, Chris Bubic 1.45, Kodai Senga Metsből 1.46, Nathan Eovaldi és Tyler Mahle. A Texas Rangersben ez a két dobó óriásit megy egyébként. Megnézhetjük Paul Skenes egyébként a 10. helyen van, 2,36-os erával. A legkevesebb hit engedélyezés per 9 inning. 9 inning alatt kienged ki magából a legkevesebb hitet. Carlos Rodon 5,07 és Yoshinobu Yamamoto 5,34. Yoshinobu elég durván dob egyébként, szóval most róla is így beszélnék egy pöppet. Még gyorsan megkeresem a statisztikáit, mert most így a
Dodgers dobói eléggé ott vannak a szeren, mert ugye ott van Roki Sasaki, aki talán még Cy Youngot is nyerhet, mondjuk most azért le van sérülve, de 8 meccse van, 4,72-es az ERA, 34 inning alatt 24 strikeout, 1,49-es whip. Ugye lesz a Rookie of the Year, dobó szempontból, arra van esély, Cy Youngra meg a Yoshinobunak van, szóval hogy a Mets, vagy nem a Mets, na, Dodgers nagyon jól áll ez a dobó szempontból. Azért 1,49-es whip van a Roki Sasakinak, az nagyon jó. És megnézzük meg Yoshinobu Yamamoto-nak a statisztikáit. 1,97-es ERA, ugye 2 alatt, az nagyon jó, és a VP is 1 alatt van, 0,91. 64 inning alatt, 75 strikeout, na ez a Cy Young, ez egyértelmű egy Cy Young statisztika. Szóval igazából szerintem kiveséztük így az MLB-t, vagy hát így most én, így az első 50 meccset. Merül fel a kérdés, hogy mi lesz ezután. Az, hogy jövő héten lesz-e fölveve egy podcast, azt nem tudom. Ez egy fél órás podcast lesz, és a többi hosszabb lesz-e, vagy rövidebb, azt nem tudom. Most az elég sok mindenről beszéltem, mondjuk semmibe sem mentem bele annyira. Próbáltam így a felszínt kapargatni még így az első részben. Kirakom YouTube-ra ezt a videót, és megpróbálom Spotify-ra is fölrakni, vagy valahogy. Köszönöm szépen, hogyha ezt végighallgattad, hogyha van olyan ember, mindenképp írd le kommentbe, hogy te itt voltál végig. Nagy respekt neked, és hamarosan érkezek majd a következő podcasttel. Na, sziasztok!